elfogadni a szerványt? Szervány. Inkább full kontaktos testpingpongot szeretnék. Úgy bizony. Egy jó évet. Párban ők a példaképeim. Hallod, drágám? Minden gyerek akar táncolni a példaképével, rázzuk meg! Egy remek barát. A kivetítő vagyunk, Rodi, nyomassuk! Egy apró titok. Egy hatalmas dilemma. Most láttam a barátom nejét egy másik pasival. El kell mondanod, ez a kantörvény. Nem tudtad, hogy mindig a hírnök ötödik meg? Ha nem mondod el neki, olyan, mintha te is szúrnád a nőjét. Az Oscar-díjas rendezőtől. Állj el és mondd el neki. Ez a szitu, ezek a tények. Gyere! Gyere, csak szeretlek. Miért öleli magát a bácsi? Ne nézd oda. És az Oscar-díjas producertől. Még beszélnünk kell valamiről. Dolgozom, nincs időm erre. Oké. Miért nem beszélsz a nővel? Láttalak tegnap a halott teljes ember pólós lúzerrel. Nem akarok már találkozni Zippel. Zip, sikerült találnod egy Zip nevű csókát. A lényeg az, hogy... Komolyan, Zip? Nick a barátom, nem hallgathatom ezt el előle. Hé, Roni, merre vagy? Mindenféle fajta dologfélét csinálok éppen itt. A UIP Duna film bemutatja. Jesszus, Roni. Mi van az arcoddal? Ó, csak kocsmai bunyó. Bunyó? Jó volt a műsor! Egy Zip nevű helyen voltam. Zip kocsma és grillbár. Olyan hely, ahol a hazugok és a rohadékok és házasság szétcsesző arcok bandáznak. Egy jó barát, aki a bajban. Helyre akarom hozni. Nem, mert csak rontasz rajta. Jézus! Még nagyobb baj csinál. Zip, le akarsz lőni az ajtód előtt, ezért börtönbe mész. Ha bent vagy, akkor nem. Kigugliztam. Gyere, gyere be! Emelem poharam Bert Race úrra. 40 év. Hú, gondolom, ami átsegített titeket ezen a 40 éven, az az őszintesség. És a szeretet. De még inkább az őszintesség. És a közös érdeklődés. Te ki vagy? Unokatestvér. Első fokon? Második. Oké, uncsitásó, másodfokú vagy, ami nem is igazi rokon, mert lehetne szexelni a másodfokúval, és a gyerekek normálisak lennének. A dilemma. Elismétlem, mi a lényeg. Az őszinteség. Az igazság utol fog érni. Nem igaz? Hamarosan a mozikban.